megvalósult álma a 27 éve Pécsen élő iparművésznek. Hálás ezért a kiállítási lehetőségért a Pécsi Galériának, Nagy Márta. A kerámikus porcelán tervező iparművész szerint ez a tér kellően tágas ahhoz, hogy akár egy életmű kiállítás is kényelmesen elférjen benne. Korábban kerámia és szobrász biennálékat is befogadott az épület. Nagy Márta kerámikus művész kiállítását a gondolatok és tárgyak szimbiózisa, a tárgyak költészete jellemzi. Ide a legfrissebb munkáimat hoznám, tehát összesen nem egészen 4 évet ölel fel ez az anyag, amit itt most bemutatok. Részben olyanok, amik installációk, tehát nem egy-egy tárgy, egy-egy posztamensen. Részben olyanok, amik Budapesten már megjelentek kiállításon, és a pécsi közönség most először látja, illetve a legutolsó 2 sorozatom, az 21 novemberében, és most még tegnap előtt készült. Az egyik installációt éppen, ami előtt most állok, azt kifejezetten a pandémiás időszak ihlette, és felteszem a kérdést, hogy vajon mit tanultunk ebből a nehéz helyzetből, és hogy tanultunk-e valamit, és hogy jó lenne, hogyha így lenne, hogy tanultunk valamit. Inkább így függ össze, illetve egy olyan fajta vissza az alapokhoz, vissza a földhöz gesztus, ami az utóbbi években alakult, hogy nagyon sok munka a drávai telkem agyagos földjéből, a vakontúrásokból, összegyűjtött vakontúrásokból készült. Valahogy egy ilyen újrakezdés mutatkozik meg ebben az egész sorozatban, egy ilyen erőteljes, koncentrált és a lehető legabstraktabb módon kifejezett újrakezdés. Színes fény, analízis a címe ennek a pandémia alatt készült alkotásnak. A 3 alapszínt összekeverjük, ha anyagot keverünk össze, akkor sötét szürkét kapunk, hogyha pedig színes fényeket keverünk össze, akkor a fehér fényt. És ez a kérdés, hogy mit keverünk össze ebből a tudásból? Egy sötét szürkét, egy sötét szürke jövőt, egy sötét jövőt, vagy pedig egy fehér fényes jövőt építünk össze, és egyébként pedig ezek nem csak az alapszíneket jelképezik, hanem a vörös a tüzet, vagy a vért akár, a kék egyértelműen a vizet, másképp is kezelem a felületeket, a sárga pedig a repedezett föld. Mindig az izgat a legjobban, ami a legutolsó, tehát a legutolsó sorozat a virághullás sorozat. És miután ilyen kicsi sorozatokban dolgozom, ennek a sorozatnak is vége. Tehát most már egy újabb van a fejemben, amit szeretnék majd megvalósítani. De nem tudnék igazán ilyen hangsúlyosan valami mellé odaállni, hogy ez a kedvencem. A kiállítás hűen tükrözi Nagy Márta attitűdjét, ahogyan képes nagy terekben, formákban gondolkodni. A galéria összes falát igénybe vevő, az élet különféle stációinak megjelenését, körforgását és örök visszatérését bemutató munkát eddig csak Budapesten mutatta be. A legújabb plasztikái az egyén és a környezet, az egyén és a másik ember kapcsolatát dolgozzák fel. A kiállítás a Pécsi Galériában május 22-ig megtekinthető.